Ha azon gondolkoztok, hogy melyik görög sziget lenne a tökéletes választás, akkor jó helyen jártok. Görögország több mint 200 lakott szigete közül nem könnyű választani. Ebben a videóban segítek kideríteni, hogy melyik illik hozzátok a legjobban. Tartsatok velem egy felejthetetlen álomutazásra! Megnézzük, hogy milyenek a strandok, a program lehetőségek, hogy mennyire való a családosoknak, vagy a romantikázni vágyó pároknak. És szó lesz az árérték arányról is. Vágjunk is bele, már is mutatom a legnépszerűbb görög szigeteket. Kréta. Kréta nem csak Görögország, de egész Európa egyik leggazdagabb történelmi kincse. Csodás homokos strandok, ősi városok, hegyek és tradicionális falvak várnak rád. Elefoniszi rózsaszín homokja és Balos lagúnája igazi álomhelyek, de Váji pálmaligetes strandja is lenyűgöző. Sekély vízű strandok, akváriumok és könnyen megközelíthető vízpartok várják a gyerekeket. Program lehetőség akad bőven, Knossos palota, Szamária szurdoktóra vagy a hegyi falvak gasztronómiai élményei. A párok ne hagyják ki a naplementét Balosnál, vagy egy meghitt vacsorát egy hegyi taverna teraszán. Krétán rengeteg szállás és étterem opciót találsz minden pénztárcának. Ha aktív, felfedezős nyaralásra vágysz, akkor Kréta verhetetlen. Rodosz. Rodosz a lovagok szigete. Az óváros macskaköves utcáin sétálva igazi időutazáson vehetsz részt. Közben persze ott vannak a napfényes, homokos vagy sziklás strandok is, illetve a búvárkodásra tökéletes helyszínek. Sekélyvízű strandok, vízi vidámparkok és állatkertek várják a családosokat. A pároknak pedig a hajókázást a naplementében Lindosnál vagy egy vacsorát a kikötőben ajánlok. Ne hagyjátok ki az óvárosi sétákat, Lindos akropoliszát vagy a pillangok völgyébe való kirándulást. Rodoszon sok az olcsó szállás, de luxus lehetőségek is akadnak. Tökéletes úticél azoknak, akik a kultúrát és a strandolást egyszerre keresik. Zakynthos. A Navajo öböl hajóroncsát talán már te is láttad valahol. Emellett kristálytiszta víz, barlangok, teknősök és pezsgő éjszakai élet várja a látogatókat. Hajókirándulások a barlangokhoz, snorkeling a kék barlangoknál, a családosokat pedig sekély partok és teknős megfigyelések várják gyerekbarát programokkal. Ha pedig a pároddal mész, akkor egy privát hajóbérlést ajánlok egy eldugott öbölhöz, vagy egy naplemente néző túrát. Vannak drágább helyei, mint például Laganas, amit a bulizni vágyó fiataloknak ajánlok, de találni azon kívül olcsóbb lehetőségeket is. Fiataloknak, kalandvágyóknak és a vízisport rajongóinak ideális választás Zakynthos. Santorini. Santorini a fehéren meszelt falairól, kék kupolás épületeiről és a vulkanikus strandjairól ismert. A leghíresebb a vörös strand, ami különleges színekkel várja az odalátogatókat, valamint Kamari fekete homokos partszakasza. Nem a legklasszikusabb családos desztináció, de Kamari és Perissa strandjai barátságosabbak gyerekkel is. Borkostoló túrák, vulkántúrák, fotóséták várják az ide látogatókat. Bár Santorini drágának számít, vannak olcsóbb alternatívák is a szigeten. Például a keleti parti üdülőhelyek homokos strandjaikkal népszerűek, és itt lényegesen olcsóbbak a szállások vagy az éttermek, mint Kalderánál. Vagy a belső, kevésbé frekventált falvak, ahol olcsóbb apartmanokat és helyi tavernákat lehet találni. Tökéletes választás pároknak, nászutasoknak, vagy azoknak, akik különleges élményekre vágynak. Korfu.
Korfu a természet és a kultúra tökéletes egyvelege. Kristálytiszta öblök, hangulatos falvak, lenyűgöző történelmi helyszínek és mediterrán életérzés vár rád. Igazi családbarát úti cél, sekélyvízű strandjai, mint Glifkada vagy Szidari tökéletesek gyerekeknek. Fedezzétek fel az Aqualand víziparkot, hajózzatok el Paxos szigetére, vagy látogassatok el a tengeri élővilágot bemutató Korfu akváriumba. Paleokastrica kristálytiszta öblei tökéletesek egy romantikus csónakázáshoz vagy naplementéhez. Szidariban ússzatok át a híres Love Canalon. A legenda szerint örökre együtt maradtok majd. Estéként sétáljatok Korfu óvárosának szűk utcáin, vagy élvezetek egy vacsorát kilátással a tengerre. Korfu városa igazi mediterrán gyöngyszem, ahol a velencei múlt minden utcában visszaköszön. Nem véletlenül került az óváros az UNESCO világörökségi listájára. A két velencei erőd lenyűgöző kilátással és történelmi hangulattal vár, miközben a szűk utcákon sétálva felfedezhetjük a város rejtett kincseit. Itt található Európa egyik legrégebbi zsidó közösségének emléke is, ami kulturális mélységet ad a városnak. Kiváló árérték arány jellemzi, különösen, ha nem főszezonban utazol. Olaszos hangulat, régi erődök, meseszép öblök és barátságos helyiek várnak. Tökéletes választás családoknak, romantikus kikapcsolódásra vágyóknak, vagy akár idősebb utazóknak is. Még mindig nem tudsz dönteni? Nézzük meg együtt az összes internetes értékelést valódi utazók tapasztalatai alapján. Ehhez segítségül hívtam az AI-t, aki összegzett nekem minden véleményt a TripAdvisorről, a Google-ről és a Bookingról. Íme egy táblázat, ahol az eddig bemutatott szempontokat 1-től 5-ig értékeljük, hogy könnyebb legyen a választás. Tehát az internetes valós vélemények összegzése alapján Kréta programokban tarol, azaz 5-ös értékelést kapott. Zakynthos strandokban verhetetlen, Santorini pedig abszolút romantikában, viszont másban kicsit gyengébb eredményt ért el. Korfu mindenben stabilan jó, Rodosz pedig szinte mindenben. Ahogy látod, minden sziget másban erős, nincs rossz választás. Csak azt kell tudnod, hogy te milyen élményre vágysz. Ha szeretsz barangolni, történelmet felfedezni, Kréta vagy Rodosz a te helyed. Ha a romantika, luxus és a naplementék fontosak, irány Santorini. Ha egy családi vakációnak keresel helyszínt, akkor Korfu vagy Rodosz az ideális. Ha a fiatalos pezsgés és a buli az, ami fontos, akkor Zakynthos a te szigeted. Ha pedig egy csendes, nyugodt kikapcsolódásra vágysz, Korfut ajánlom. Akármelyik szigetet választod, egy biztos, Görögország elvarázsol. Az elképesztő ételek, a vendégszeretet, a napfény, a tenger felejthetetlen élményt garantálnak. Ha Görögország szerepel az úti terveid között, érdemes megfogadnod néhány tippet. Foglalj időben, főleg ha Santorini vagy Zakynthos a célod, mert gyorsan fogynak a helyek. Ha kedvezőbb árakon szeretnél utazni, válaszd a május, június vagy a szeptemberi időszakot. Bérelj autót, és fedezd fel a szigetek rejtett kincseit. Olyan helyekre juthatsz így el, ahová másképp nem vezetne az utad. Remélem, hogy tudtam segíteni a választásban. Te melyik görög szigetre utaznál el a legszívesebben? Kérlek, oszd meg velem az emlékeidet és a tapasztalataidat kommentben, amennyiben már voltál valamelyik szigeten. Ha tetszett a videó, kérlek lájkold, vagy kövess be hasonló tartalmakért. Köszönöm a figyelmed!